Az életünkben gyakran a nagy eseményekre, fordulópontokra emlékezünk vissza, pedig a mindennapok csendes, egyszerű pillanatai is rendkívül fontosak. Az úgynevezett elég jó napok, amikor nem történik semmi különös, mégis mélyen megtartó erővel bírnak. Ezek a napok nyugalmat, biztonságot és kiegyensúlyozottságot adhatnak számunkra. Érdemes felismerni és értékelni ezeket a hétköznapi, de jelentőségteljes pillanatokat, hiszen ezek adják életünk stabil alapját. Az elég jó napok olyan időszakok, amikor nem kell megfelelnünk külső elvárásoknak, és nem szükséges bizonyítanunk semmit. Ezek a napok lehetőséget adnak arra, hogy elengedjük a teljesítménykényszert, és visszataláljunk saját belső ritmusunkhoz. Ilyenkor könnyebben kapcsolódhatunk a testünkhöz, figyelhetünk a saját igényeinkre. Az ilyen napok támogatják az önelfogadást és a regenerálódást, segítve a gördülékenyebb napokat. Az elég jó napok során lehetőségünk nyílik arra, hogy figyeljünk testünk finom jelzéseire, észrevegyük a gondolataink halk áramlását. Ezekben a pillanatokban megtapasztalhatjuk, milyen érzés egyszerűen csak jelen lenni, anélkül, hogy bármit is teljesítenünk kellene. A mindfulness segít abban, hogy összhangba kerüljünk belső ritmusunkkal, és elfogadjuk a pillanatot olyannak, amilyen. Ez a fajta jelenlét támogatja a lelki egyensúlyt és a kiegyensúlyozott mindennapokat. Az ilyen napokon az élet természetes ritmusában zajlik, minden erőlködés nélkül. A körülöttünk történő események nem kényszerítenek döntésekre vagy sietségre. A létezés egyszerűsége lehetőséget ad arra, hogy újra megtaláljuk belső egyensúlyunkat. Ez a nyugalom segít helyreállítani mindazt, amit a mindennapjaink rohanása gyakran felborít. Az elég jó napok nem a tökéletességről szólnak, mégis különleges jelentőséggel bírnak. Ezek a napok teret adnak a megnyugvásnak, amikor nem kell megfelelnünk semmilyen elvárásnak. Ilyenkor visszatalálhatunk önmagunkhoz, és újra embernek érezhetjük magunkat. Az ilyen napok megtartó ereje abban rejlik, hogy elfogadást és nyugalmat hoznak. Amikor elfogadjuk, hogy nem kell mindig tökéletesnek lennünk, jelentősen csökken a bennünk lévő nyomás. A folyamatos maximumra törekvés gyakran feszültséget okoz, amely hosszú távon kimerítő lehet. Ha megengedjük magunknak, hogy csak elég jók legyünk, ez a feszültség fokozatosan oldódni kezd. Így nagyobb teret adhatunk a nyugalomnak és az egészséges, stresszmentes létezésnek minden nap. A test természetes ritmusához való visszatérés segít abban, hogy kiegyensúlyozottabbnak érezzük magunkat. Ilyenkor a légzésünk mélyebbé válik, izmaink ellazulnak, és a vállunk is leereszkedik. A gondolataink megengedőbbé, elfogadóbbá válnak, ami támogatja a belső nyugalmunkat. Az ilyen napok ereje abban rejlik, hogy harmóniába kerülünk önmagunkkal és a környezetünkkel. Az elég jó napokat gyakran félreértjük, pedig valójában fontos szerepük van az életünkben. Ezek a napok nem a visszaesés vagy a kudarc jelei, hanem lehetőséget adnak a feltöltődésre. Ilyenkor a lélek megpihenhet, és feldolgozhatja a mindennapok során felgyülemlett fáradtságot. Az ilyen pihenőidők segítenek abban, hogy újult erővel folytathassuk utunkat. Az élet igazi értéke nem csak a ritka, nagy pillanatokban rejlik, hanem azokban a mindennapokban, amelyek egyszerűen csak elég jók. Amikor ezt felismerjük, rájövünk, hogy a boldogság nem a folyamatos izgalomban, hanem a nyugalom és elégedettség apró pillanataiban található meg. Ez a felismerés lehetővé teszi, hogy értékeljük a hétköznapok csendes örömeit, és megtapasztaljuk a belső béke jelenlétét. A belső erő valódi forrása nem csak a kiemelkedő teljesítményekben rejlik, hanem abban, hogy elfogadjuk saját érzékenységünket és emberi mivoltunkat.
Amikor megengedjük magunknak, hogy csak lélegezzünk és ne törekedjünk mindig a tökéletességre, akkor válik lehetővé a fejlődés. Az elég jó állapotában megtalálhatjuk azt a stabilitást, amelyből a belső erő fakad. Ez az elfogadás segít abban, hogy kitartóak maradjunk a mindennapokban, még a nehezebb pillanatokban is. Az elég jó napok csendes ereje segít abban, hogy harmóniába kerüljünk a közelgő kihívásokkal és lehetőségekkel. Ezek a pillanatok emlékeztetnek minket arra, hogy nem szükséges állandóan sietnünk, sem a külvilágban, sem a saját belső világunkban. Az ilyen napok teret adnak a megnyugvásnak és az elmélyülésnek. Így könnyebben fogadjuk el, hogy minden a maga idejében történik. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a lassú, megengedő térben. Ha megérintett benned valamit ez a gondolat, iratkozz fel és gyere velem tovább. Oszd meg ezt a videót valakivel, aki talán régóta próbál túl jól teljesíteni, és már nem emlékszik arra, milyen egy elég jó nap békéje. Nem kell mindig a tökéletesség. Az elég jó nap bőven elég, és minden gyógyulás ebből a csendből indul el. Várlak legközelebb is. Viszontlátásra!